Egyelőre úgy tűnik, hogy mind az EU, mind a magyar kormány igen komolyan veszi a NIS-2 direktíva betartását, amely reguláció így nem csupán rövid, de hosszú távon is alapvető hatással lesz az EU kiberbiztonsági piacára. Ennek megfelelően a Vivetech üzleti stratégiája is 1000 szálon kötődik a NIS-2-höz. Sziasztok, én Edith vagyok, ez pedig a Mindtalk interjú következő része. Interjúnkban a Vivetech operatív igazgatója Rádai Róbert beszél arról, hogyan segíti a Vivetech az ügyfeleit nem csupán megfelelni a NIS-2 előírásainak, de a megfelelősségbe fektetett erőforrásokat versenyelőnnyé konvertálni. Szia Robi! Szervusz! Köszöntelek a stúdiónkban. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Nagyon szívesen. Szerintem csapjunk is bele. Én arra kérnélek, hogy bemutatnád röviden nekünk a NIS-2-t, illetve azt, hogy mi a célja és mely cégekre vonatkozik? Igen, a NIS-2 az új Európai Uniós kiberbiztonsági irányelv, ami egy ilyen egységes követelményrendszer az uniós országokban a hálózat és informatikai információs rendszereknek a védelmére. Egyúttal ez egy új viszonyítási alap is arra vonatkozóan, hogy milyen információs rendszereket, milyen védelmi eszközök segítségével szükséges, érdemes felvértezni a kiberbiztonsági kihívásokkal szemben. És az a célja, hogy a kiberfenyegetettségek ellen egy hatékony, egyenszilátságú védelem alakuljon ki, kritikus infrastruktúrák, ellátási láncok, digitális gazdaság védelme szempontjából. Ugye egy fontos újítás, illetve fontos része ennek, hogy kiterjeszti az érintett ágazatok körét olyan fontos területekre, amik nem csak hagyományosan, de energetika, közlekedés, pénzügy, amikről eddig is gondolkodtunk, hogy kritikusak, hanem az olyan például online piacterek, digitális szolgáltatók, gyártás, közigazgatás területekre is, amik talán eddig nem tekintettünk kritikusaknak informatikai biztonsági szempontból. Ugye a Covid is megmutatta annak idején, hogy ezeken a hagyományos infrákon kívül vannak olyan területek, amiknek a kiberbiztonsági problémáinknak szintén jelentős következménye lehet. Ugye gondoljunk egy fontos webáruház vagy futárszolgálat elérhetőségére, közigazgatás, oktatási intézményeknek az elérhetősége, de akár a élesztő vagy a WC papír elosztási láncban levő fennakadások is okozhatnak, ha nem is mondjuk gazdasági, de társadalmi problémákat. Ugyanilyen volt egyébként jó pár évvel ezelőtt egy sztrájk Olaszországban, ahol a szemétszállítás egy ideig nem működött, és kiderült, hogy az is eléggé problémát tud okozni. Tehát most már az látszik, hogy sokkal több olyan informatikára is épülő terület van, aminek a informatikai problémái is elég komoly hatással tudnak bírni, és ezekre terjeszti ki valójában az informatikai biztonsági követelményeket az új direktíva. Mivel a hatás fontos, ezért elsősorban nagyvállalatok, közepes vállalatokra vonatkozik, de amiatt, hogy akár közvetlenül közvetetten egy-egy vállalat szolgáltatása beletartozhat ezekbe a kritikus szolgáltatásokba, akár kis cégekre is, kis cégek is érintettek lehetnek. Milyen kihívásokkal szembesülnek a cégek a NIS-2 kapcsán? Már az alkalmazhatóság, vagy az alkalmazandósági feltételek megállapítása sem feltétlenül egyszerű, pont az előbbiek alapján, tehát hogy kire vonatkozik, ugye a NIS-2, ez volt az első nagy riadalom annak idején, amikor ez bejött, illetve nem is a NIS-2, hanem valójában az ebből származhatott szabályozásokra gondolunk. Illetve ez egy komolyabb szintre emeli a biztonsági követelményeket, ami azt jelenti, hogy valódi kockázatelemzésen alapuló, ténylegesen testre szabott bevezetett intézkedéseket vár el az új szabályozási környezet, emellett folyamatos monitoringot is, és egyfajta szabályozott riportálási követelményeket, ami egész egyszerűen magasabb szintű, mint az eddigi elvárások voltak, és ezzel együtt ugye egy olyan szervezet számára, akinek már létezett informatikai biztonsági irányítási rendszer, annak is emelkedik a megugrandó szint, másrészt pedig rengeteg szervezet van, aki soha nem találkozott eddig ezekkel a követelményekkel, és most találkozniuk kell vele. Tehát összességében lényegesen átfogó, komplexebb, szigorúbb szabályozás a NIS-2 alapú szabályozási környezet. Milyen támogatást tudtok ti nyújtani ezeknek a cégeknek? Ugye pont ebből kifolyólag elég komplex támogatási rendszert kell kitalálnunk, tudunk kell támogatni azokat is, akik még soha nem találkoztak ezekkel a követelményekkel, és azokat is, akik egyébként
szintet kell, hogy ugorjanak. Ezért a felülvizsgálat, a kiépítés, átalakítás területén is tudunk mind szakértelmet, szakértői kapacitást, mind pedig technológiai támogatási eszközöket biztosítani a ügyfeleink részére. Ugye az informatikai biztonsági környezet felülvizsgálata, képítési átalakítása az egy olyan szakértelmet és kapacitást igényel, ami jellemzően nem áll rendelkezésére az orosz szervezeteknek, mert ők az ő core kompetenciájuk ugye a saját üzleti folyamatoknak az üzemeltetése, és még ha rendelkeznek is informatikai biztonsági személyzettel, akkor azok is általában arra vannak méretezve, hogy működtessék ezeket a rendszereket, míg egy átalakítás, egy bevezetés, szintlépés, egy auditra való fölkészülés, ez egy olyan plusz extra teher, ami egyrészt más szemléletmódot igényel, mert nem a működtetés, hanem ezeket a felülvizsgálat és átvilágítási területeket érinti, meg a változtatási képességet, másrészt pedig kapacitásuk nincs jellemzően rá, mert nem erre vannak méretezve, úgyhogy ezeket a extra szakértelmeket és az ehhez szükséges technológiákat tudjuk hozzáadni a meglévő szervezethez. Hogyan tudjátok használni a partneri hálózatotokat ebben, hogy akár egyedi kiszolgálást nyújtsatok? Igen. Alapvetően mi a Vélteknél a tanácsadó szervezetet, illetve a technológiát is egy ilyen szállítófüggetlen generalista felfogással építettük ki, ami azt jelenti, hogy a belső csapat az átfogóan tudja értelmezni és kezelni ügyfelek problémáit. Viszont emellé nyilvánvalóan kell egy olyan partneri hálózat, akik viszont az egyes specifikus, az ügyfél környezetéből, fenyegetettség környezetéből, érettségéből adódó technológiai vagy szakmai kihívásokat tudja kezelni, és ezért építettünk egy ilyen széles partneri hálózatot, akiket célzottan be tudunk vonni az egyes feladatokra, és ott akár a kiépítendő informatikai biztonsági rendszer különböző érettséghez, illetve akár szektorspecifikus kihívásokhoz kapcsolódó problémáihoz tudjuk igazítani azt a szakértői csapatot, vagy azt a technológiai megoldást, amit tudunk szállítani, és így sokkal inkább testre szabott megoldást tudunk adni az ügyfelénk részére. Ráadásul a széles partneri hálózat miatt eleve rendelkezésre állnak szakemberek, akiket mozgósítani lehet, ami jellemzően például a gyors reagálásban tudnak segíteni. Milyen audit támogató eszközöket ajánlatok? Ugye az auditra való felkészülés és az audit során is számos olyan elvégzendő feladat van, ami munkaigényes, nagy mennyiségű információ feldolgozását igényli, repetitív. Auditról auditra egyébként szükséges az elvégzésük. Ilyenek a dokumentáció, a szükséges adatok és evidenciák begyűjtése, előzetes feldolgozása, osztályozása, hiányosságok azonosítása, duplikációk megszüntetése, vagy akár az eredményeknek az egyedi különböző fajta riportolása. Ezek mind olyan tevékenységek, amik egyrészt az auditra felkészülő szempontjából munkaigényesek és szakértelemigényesek, másrészt az auditor számára is sok munkát igényelnek. Itt ugye az automatizáció az nagyon sok időt és szakértői kapacitást tud megspórolni, illetve ezáltal biztosítható, hogy a felkészülés és maga az audit is tervezhetően minél inkább egységes módon kerüljön lebonyolításra. És nem utolsó sorban ugye egy automatizált eszköz nagyon tudja támogatni azt, hogy a folyamat lépései megismételhetőek legyenek, a kimeneti adatok újrahasznosíthatóak legyenek, akár be legyenek tölthetőek egy irányítási rendszerbe, és akkor az auditálásnál nem csak egy ilyen önálló lárpullár tevékenységként létezik, hanem be tud épülni a szervezetnek a rendszeri közé. És manapság ugye az automatizáció az már nem képzelhető el AI nélkül, az gyakorlatilag szorosan összefogtunk. Valójában az automatizációjaként tekinthetünk valahol az AI-ra, ahol mindenképpen valamilyen módon szükséges alkalmazni a mesterséges intelligenciát, már csak azért is, mert nincs elég szakember, aki el tudja végezni ezeket a munkákat. És azért a heterogén adatforrásokból származó információk feldolgozása, egységesítése, a ügyfelenkénti testreszabások meggyorsítása, maga az automatizációnak a átalakítása is olyan, ami valamilyen AI segítségek könnyebben megoldható. Úgyhogy olyan eszközöket építünk mi is be a folyamatainkban, amik ezt a
tanácsadókról, a felkészítőkről ezt a terhet veszik le, ami automatizálható, és mégis könnyen testre szabható, és így akkor a szakértők arra tudnak fókuszálni, valóban az ő szakértelmüket igényli. Jelentősen csökken a munkaterhelés, meg az auditokkal járó frusztráció. Ezzel ugye nagyon érdekes kérdés, hogy az auditra való fölkészülés, meg az audit során pont azokat az információkat gyűjtjük egy helyre, amik a legérzékenyebbek abból a szempontból, hogy hol sérülékeny a rendszerünk, hogyan működik, hogyan lehet ezt bántalmazni. És ezért van egyfajta ilyen bizonytalanságérzet az ügyfelek részéből is, hogy ezeket az adatokat betöltsék valamilyen rendszerbe, pláne ugye most már a felhőben van szinte minden, és mindenkit oda irányítanak. Ezért kérdéses az, hogy mi lehet az az eszköz, amiben meg lehet bízni, amiben az ügyfél meg tud bízni, hogy pláne ha mondjuk ilyen varázsszavakat használunk, hogy AI meg hasonlók, hogy akkor az ő adatai biztonságban lesznek. Ezért is dobtuk piacra a Vivesec Boxot, ami egy olyan hardveres megoldásra épülő támogató eszköz, ahol már az eszköz tervezésénél alapvető szempont volt az, hogy ez nem bizalmas információk lesznek tárolva. De mind a hardware, mind a szoftver, mind a ehhez kapcsolódó rendszereknek a tervezésekor a biztonság volt az elsődleges szempont. A rendszernek a titkosítása, a hozzáférése, minden egyéb az nagyon-nagyon magas szintű titkosítási algoritmusokkal van ellátva, és ezt az ügyfél tudja birtokolni. Ugye vannak olyan ügyfelek, akiknek nem okoz problémát kitenni a felhőbe az adataikat, mert bíznak azokba a szállítókba, akikhez ezt oda teszik, vannak, akik pedig maguknál akarják tudni, mert saját magukba bíznak. Ez az egész a bizalomról szól gyakorlatilag. Azoknak, akik azt szeretnék, hogy saját kontrolljuk legyen teljes mértékben az adataik felett, azok számára nagyon jó egy ilyen megoldás, ami biztonságos, beilleszthető a saját rendszereibe, teljes kontrollja van felette, és mégis támogatja azt a tevékenységet, ami azzal jár, hogy össze kell gyűjteni, és egységben együtt kell kezelni a bizalmas információkat, amik az informatikai biztonsági rendszerével kapcsolatosak. Ha már itt a gyakorlati részekbe belementünk, mesélsz egy picit arról, hogy hogyan működik együtt a Vivetech az audit partnerekkel, és milyen előnyt tudnak így az ügyfelek kovácsolni maguknak? Ugye azért alakítottunk ki partnerséget az auditor cégekkel, mert ha már a felkészülés során tudjuk, hogy egy auditor számára milyen módon érdemes megmutatni azokat az információkat, amikre szüksége lesz, ha elő tudjuk venni azokat az evidenciákat értelmezhetően, számokra jól értelmezhetően, amiket vizsgálni fognak, illetve ha eleve az auditot szem előtt tartva építjük föl magát a informatikai biztonsági környezetet, akkor egy sokkal stresszmentesebb auditot tud lebonyolítani az auditor, és ez mindenki számára jó. Ugye a felkészülő az nyugodtabban tud belevágni az auditba, mert tudja, hogy minden kérdésre tud választani, sőt egy megfelelően támogatott, automatizált audit támogató rendszerben menet közben a felkészülés során látja, hogy valójában hogyan felel meg, mi a felkészültsége. Az auditor pedig gyakorlatilag készen meg tudja kapni azokat az adatokat, információkat, amiket ő szeretne látni, azért, hogy értékelni tudja az informatikai biztonsági rendszernek az állapotát, és ezért jóval tervezhetőbb és emiatt kevésbé kockázatos egy auditnak a lebonyolítása. Hogyha egy jó tanácsot kellene megfogalmaznod azoknak a cégeknek, akik most kezdik el a NIS2 felkészülést, akkor mi lenne az? Tudnál esetleg konkrét csapdákat kiemelni, vagy elmondani, amire érdemes nagyon odafigyelni? Igen. Ugye szakmai szempontból talán említettem is már az, hogy egyáltalán miért és hogyan vonatkozik rájuk a direktíva, már ennek a megállapítása sem feltétlenül triviális, illetve nagyon az alapja az egész NIS2 alapú megfelelésnek, illetve működésnek is a részletes és valódi kockázatelemzés, ebből indul ki minden. De igazából szerintem nem is a szakmai szempontok a lényegesek itt, hanem az, hogy amit tényleg tanácsolnék, hogy vegyék komolyan ezt az egészet, mert ennek most van értelme. Ugye ez egy kötelező dolog, egy kötelező gyakorlat, de ha már így is úgy is belerakják a munkát, bele kell investálni, és ebbe bele kell investálni, ez nem ugorható meg könnyen egy internetről letölthető sablon alapján, akkor ez
befektetés leginkább hasznosuljon, úgy érdemes nekiállni. A szabályozásokból származó követelmények ténylegesen hasznosak. A megfelelés, ha valaki elér egy megfelelési szintet, az ténylegesen hasznosabb, mert felkészült és ellenállóvá válik a szervezet ezáltal. És az informatikai biztonság ellenálló képességek a növelése, az pedig az üzleti működést teszi stabilá, ami pedig egyértelműen kifejezetten célja kell, hogy legyen egy szervezetnek. Szóval az a tanácsom leginkább, hogy ne az auditor önmagáért végezzék ezt a felkészülést, hanem azért, hogy ezáltal valóban egyrészt tisztább képet kapjanak a kiberbiztonsági felkészültségükről, helyzetükről, másrészt pedig valóban azokat a kockázatokat tudják csökkenteni, amik valódi kockázatok, amiknek a bekövetkezésével akár szembesülhetnek is majd. Egy olyan rendszert érdemes kialakítani, ami támogatja a szervezetet nem csak a megfelelésben, hanem a folyamatos működésben is, és a folyamatos megfelelésében. Ugye ez csak az első audit, csak egy lépés, de utána ez folyamatosan ezeket a rendszereket fejleszteni is kell, és újra meg kell mutatni, hogy megfelelnek a követelményeknek. Robi, köszönöm szépen a jó tanácsokat is, azt is, hogy itt voltál ma a stúdiónkban, és hogy egy kis betekintést nyújtottál nekünk a Vivetech NIS 2 megfelelősségi munkájába, és természetesen sok sikert kívánok a további projektekhez. Köszönöm szépen, és nagyon szívesen.